Radákai Vladiszláv vagyok, a Szabadkai Közgazdasági Középiskola szaktanára. Egyik szaktanára, ugye többen vagyunk, akik a szakmai oktatást végezzük, tehát az elméleti és a gyakorlati oktatást is végezzük itt az iskolában. Szerb és magyar nyelven egyaránt. Megközelítőleg 150 diákunk van, akik a vendéglátó szakirányon képezik magukat. Ennek egyik fele szakács, másik fele pincér. Ugye, párhuzamosan ugye, két nyelven történik az oktatás. Itt az iskolában ők elsajátítják ugye az alapvető motorikáját, illetve az alapvető készségeit ennek a szakmának, és amit ez a szakma megkövetel, az alapvető ételeket, technológiákat, ételkészítési technológiákat, illetve ételcsoportokat kezdve a köretekkel, a levesekkel, a hideg-meleg ételekkel, a főételekkel, befejezésképpen pedig ugye a desszertekkel foglalkozunk. A képzés itt nálunk 3 éves, a szakács és a pincér szakon egyaránt. A 3 éves képzés alatt heti 12 óra iskolai gyakorlat, tehát az iskolai konyhán, úgynevezett laboratóriumi gyakorlatként végeznek, és van nekik heti egy nap, heti 6 óra éttermi gyakorlat. Mindez mellett tömbösített gyakorlatokat is végeznek, és egy nagyon rövid kis nyári gyakorlat, amit még el kell nekik végezni. A szakmai irányú gyakorlat kisebbik része történik a partner éttermekben, illetve szállodákban, Szabadka, Palics és Hajdújárás területén, különböző éttermekben. Ezek olyan éttermek, akikkel már, vagy vannak olyanok, amelyekkel már évtizedes kapcsolatot tart fenn az iskola, egy nagyon jó partner kapcsolat működik közöttünk, és szerencsére bármikor számíthatunk mi egymás segítségére. Igyekszünk a korszerű technológiákat, illetve a korszerű ételkészítési módokat, távolási módokat is átadni a gyerekeknek. Sajnos ugye a mi tantervünk ezeket még nem látja elő, viszont ha szeretnénk lépést tartani mi a korszerű gasztronómiával, akkor nyilván nekünk is ebben képezni kell magunkat, amit aztán a diákoknak tovább tudunk adni. Ugye Szerbiában a fine dining, mint olyan, talán majd most, vagy még csak most kezd begyűrűzni. A fővárosban igen, már találkozunk ilyen éttermekkel, Újvidéken is már igen. Itt Szabadkán sajnos még nem. Talán mondhatjuk azt, hogy nincs rá igény, nincs rá potenciál, vagy vásárlóerő, hogy ezt el tudnánk kicsit nagyobb mértékben adni, viszont lépést azt tartani kell mindenféleképp. A korszerű technológiák közül itt van a szuvidálás, amit egyes éttermekben már a diákok tanulhatnak, sajnos nekünk lehetőségünk erre nincs, viszont igyekszünk őket úgy rotálni, úgy beosztani különböző éttermekbe, ahol ezt a technológiát el tudják ők sajátítani, vagy legalább meg tudják figyelni, hogy hogyan is készül. Itt Szabadkán mondhatni, hogy inkább a házias jellegű éttermek és a nemzeti jellegű éttermek, amik a legnépszerűbbek továbbra is. Különböző készételeket, grillen készült ételeket készítenek. Ugye ezek még mindig a legnépszerűbbek nálunk, és ezek a népszerű szerb vagy szerbiai ételek közül válogattunk mi ugye a képzésre is ételeket. Parázsban sült borjút, ugye ez a szácsban, tehát parázsban sült borjút, a prebranacban volt, ugye a kemencében sült volt, a töltött káposzta, ugye a szerb módra készült töltött káposztát. Talán a legelterjedtebb, vagy legnépszerűbb, a legismertebb az a csevap, ugye a leszkováci csevap, és ugye ezek a darált húsból készült ételek, amiket ugye szabad tűzön készítünk el. Ezek talán amik külföldön is ismertek, és nem csak itt nálunk. Az iskola befejeztével a diákjaink itt a Szabadka környéki éttermekben is el tudnak helyezkedni, viszont ugyanúgy versenyképes munkaerő lesznek ők a külföldi munkaerőpiacon is. Igen, hogy magában a fine diningban, vagy ahhoz hasonló étkezési kultúrára volna igény már itt nálunk is, akár Szabadkán is. Viszont az embereknek ezt meg kell ismerniük, és nekünk, szaktanároknak, akár itt az iskolában ez az egyik feladatunk, vagy ez kell, hogy a küldetésünk legyen, hogy ne csak a diákokat, hanem a diákokon vagy a kollégákon keresztül a vásárlókat is, vagy a vendégeket is képezzük, edukáljuk arra, hogy merjenek megismerni új dolgokat, hogy merjenek megkóstolni új dolgokat, mert mi még mindig egy kicsit konzervatívak vagyunk sajnos, és nem tudunk nyitni, vagy nem akarunk nyitni az ilyen, akár a gasztronómiai újítások felé. De a következő néhány évben, ugye, hogyha már a diákjaink generációja felnő, én hiszem azt, hogy ők már
ők már igényelni fogják is, és készíteni is fogják a modernebb ételeket. Modernebb tárolási móddal, modernebb, vagy korszerűbb elkészítési módokkal.